Három új játékos szerződtetett, és 7 játékossal hosszabbította a Sepsiszik női kosárlabda csapata, amely a következő idényben címvédésre és hosszú európai szereplésre készül. Angelika Slamová távozott, de érkezik Chrissy Givens, aki már 6 román bajnoki címet szerzett Törgovisté és Arad színeiben. Szatmárnémetiből Andrá Mandáki, Nagyváradról az U23-as szabályoknak megfelelően Orbán Nikolett érkezik. Marad Jovana Pásics és Krisztina Topuzovics, valamint a következő szezonban is zöld-fehérben játszik a csapatkapitány Anne-Marie Gödri Parau, illetve Joana Gizila, Kovács Renáta, Demeter Nóra és Mörné Nagy Ildikó.